Sziasztok! Mezőzomboron vannak a beregrádiak, meg a görögszállásiak. Mondom a görögszállási nőknek, meg a beregrádi nőknek, itt a poszt egy kis USA, amit haver, hátulról el volt, betesznek a kertbe. Ha jó, a hátsó lámpát lehet üzenni. Bármikor, bárhol, bármikor. Akinek nem tetszik a rendszer, bekapja még egyszer. Imicíven, Mezőzombor, temető út, 4. sírkopog, nem szabad csak csengetni. És ha leveszem az ingem, a leszítsz engem, te büdös köcsög. Ha leveszem a nadrágom, akkor bekapod a banánom. Úgy váglak melybe, beesel a tejbe, verjem a szárba a faszom. Itt Mezőzombor van, nem egy büdös köcsögök. Mondom, a jók, csajok, ha szeretnek szopni, akkor jöjjenek. Szia, Csudi! Hiába Adidasba játszol. Én nem játszok Adidasba, nem az a lényeg. Adok egy nyakas, bazd meg, leszopod a kakas, te büdös köcsög. Te faszopó. Te köcsög, úgy váglak korba, beesel a porba. Még egy ilyen ákombákon faszomat a szádba vágom. Üzenj vissza!